Hogy lehet, hogy nem hallottunk még a hüvelygőzölésről? Nem tudom. Több nőnek kellene tudnia róla. A gőzölés egy csodálatos ősi holisztikus gyógymód, ami lehetőséget ad nekünk nőknek, hogy önmagunkat gyógyítsuk meg. Saját otthonunkban. Ha belegondolsz, nem sok eszköz van a kezünkben, amit használhatunk, hogyha bármi bajunk van. Ha az illatunk kellemetlen, jelzi, hogy valami nincs rendben a testben. Ha a pH értékünk nem megfelelő. Ha a menstruáció nem ürül ki rendesen. Ha rövid a ciklus, vagy esetleg túl hosszú és el sem áll a vérzés. Ha görcsös fájdalmaink vannak menstruáció közben. Esetleg pecsételő vérzés, vagy barna az eleje és a vége a vérzésnek. Ha a ciklus esetleg hosszabb, mint 4 napos. Tudtad, hogy ezek mind azt jelzik, hogy valami nincs rendben a szervezetben. Nyugati orvostudomány nem tud természetes gyógymódot kínálni erre. Szakértők szerint a teljesen egészséges vézés csak 4 napig tart. Kezdődnie is és végződnie is friss vérrel kellene a menzesznek, barna váladékozás nem megengedett. Rendszeresnek kellene lennie, és 27 naposnál nem szabadna, hogy rövidebb legyen. A hüvelygőzölés egy nagyon hatékony ősi gyógymódot ad a nők kezébe. Görcsök, mély összehúzódások, alvatvér, endometriózis, vérrög, terméketlenség, fertőzések, mióma. Azt tudjuk, hogy a meleg jótékony hatással van a keringésünkre. Ellentétben, ha lassú a keringés, akkor stagnálás, vagyis pangás áll fel a testben. Ez a pangás felelős azért, hogyha görcseink vannak, és hogyha barnás a vérzésünk. A gyógynövényes meleggőz célirányos alkalmazásával nagyon sok jótékony hatást tudunk elérni a szervezetben. A gőz mindent tisztít, egyszerűen mindent. Olyan dolgokat, amire semmi más nem képes. Képes behatolni a sejtbe. Kozmetikusok is ezért használják előszeretettel. Lehetőséget ad, hogy a hüvelyt, a méhszájat, a méhet, a petevezetéket és a petefészket kitisztítsuk, anélkül, hogy hozzányúlnánk. Ha új vagy a csatornán, szia, én Andi vagyok, 11 éve élek Dublinban, 2 gyerekem van, és kalandos utam járom a spiritualitás, anyaság, tudatosság felé félúton. 2 éve holisztikus terapeutaként dolgozom, utam során rengeteg ismeretem gyűjt össze, sok terápiát próbáltam ki, gyűjtöttem össze holisztikus gyógymódok, egészség, alternatív terápiák tanulmányozása alatt, és sok átfedést és összefüggést találtam. Célom, hogy ezeket a megtalált hiányzó láncszemeket adjam át neked is. Tarts velem! Arra gondoltam, csináljunk egy csajos kis délutánt, és amíg fölteszed a vizet főni, elmesélem, mi is a története a hüvelygőzölésnek. Ha lehetőséged van rá, ne csapvizet használj kérlek. Szűrt víz vagy palackozott víz is megfelelő, a lényeg, hogy minél tisztább forrású víz legyen az, amit használunk a gőzöléshez. Gondoltam, gyorsan átveszük, hogy hogyan kell gyógynövényekkel dolgozni. Soha ne érintkezzen fémmel. Úgy kell készíteni, mint hogyha teját csinálna az ember, először mindig a vizet forraljuk fel, és azt öntjük rá a gyógynövényekre. Az, hogy a nyugati orvostudomány ennyire elzárkózik ennek ajánlásától, köze van ahhoz, hogy előítéletek övezik a népi gyógymódokat. Az a hölgy, akinek a tudását én most megosztom, Kelly Garza, elmeséli, hogy eleinte mennyire nem hitt ő sem ebbe a terápiába, azonban az élet úgy hozta, hogy később drasztikus módon szakított a barátjával, ami miatt a teste teljesen sokba került, és egy nagyon nagy stresszen ment keresztül. A stressz éri a nőket, általában mindig történik valami a menstruációjukkal. Döntött, hogy elmegy hüvelygőzölést kérni egy szalomba. Meglepődve tapasztalta, hogy másnap azonnal megjött a vérzése, és teljesen helyreállt minden. A gőzölés után annyira jól aludt, olyan jól érezte magát, olyan frissnek és kellemesnek, hogy úgy döntött, meg fogja ismételni a menstruációja után most már mindig. Igazából neki ekkor már volt egy gyógynövény cége, és együtt dolgozott egy hölgyel, aki a traditional Chinese medicine-t, vagyis a hagyományos kínai orvoslást követ. Elkezdték kombinálni a terápiákat, és lejegyezték a nők sikereit a különböző betegségekkel szemben. Több mint 400 nővel való munka után rá kellett jöjjön, hogy tulajdonképpen a hüvelygőzölés minden női nyavaját gyógyít. Azóta úgy hívja, hogy nőgyógyász a dobozban. Tényleg mindent meg tud gyógyítani a hüvelygőzölés? Lehet, hogy ez csak egy placebo, de hogyha megadja neked azt, hogy jól érzed magad tőle, akkor már megérte, igaz? Ettől függetlenül az ő több éves munkája és az e során gyűjtött tapasztalatok mondják azt, hogy akármivel keresték meg a hölgyek, mindegyiken tudott segíteni.
Az önmagunkkal való törődés, a me time, az önidő automatikusan kellene jelen legyen az életünkben. És minden, ami jól esik, meg kellene adni magunknak. Amit még fontosnak tartottam elmesélni, az az, hogy egy maréknyi gyógynövény igazából elegendő kellene, hogy legyen a főzethez. Én nem méricskéltem, én felhasználtam az egészet tulajdonképpen. Mikor nem szabad ezt megcsinálni? Akkor, hogyha vérzik az ember, vagy hogyha éppen terhes. Ezen kívül van még pár extrém szituáció, amikor ellenjavalt, ezt a leírásban fel fogom sorolni. Most én itt a lábosba tettem, de utána rögtön le is húztam a tűzhelyről, félretettem, elkapcsoltam a lángot, és ilyenkor kell hagyni állni, hogy ugye a gyógynövényekkel kezdjenek kioldódni a vízben. Tehát fémmel ne érintkezzen, ezért fakanalat használtam, már a kivésnél is. Ami még nagyon fontos az az, hogy nem műanyagtálba tegyük, mert a műanyagtálból kioldódhatnak a méreganyagok. Üvegtálba tegyük, viszont mindenféleképpen tud az, hogy az üvegtálat hőálló-e, mert ha nem, csúnya vége lesz. Mielőtt neki kezdesz, itt mondanám el azt is, hogy nagyon fontos, hogy mennyire meleg, és hogy hol fogod használni ezt a gőzt, ugyanis nem baj az, hogyha nagyon meleg, hogyha messze van tőled, de hogyha relatív közel, akkor figyelni kell, hogy nehogy megégesd magad. Körülbelül, mint az arcgőzölésnél. A gyógynövényeket meg lehet kérni, hogy gyógyítsák meg a testünket. Ez a jóni gőzölés, ez a hüvelygőzölés, ez nem csak fizikálisan hat a testre, traumát is képes kitisztítani belőlünk. A gyökércsakra alulról való tisztítására is megfelelő ez a módszer. Ha bárkivel együtt voltál, akinek negatív volt a karmája, mindenkinek átveszük az energiáját kapcsolódás közben, és ezzel ki tudod takarítani. Nyilvánvalóan minden országnak megvan, hogy melyik az a gyógynövény, ami megtalálható, és abból alakult ki egy népi szokás, hogy mi az, amit használnak a saját maguk gyógyításához. Tehát itt ne keverjen senkit össze, tulajdonképpen az a lista, amit én megosztottam. Magyarországon én nem tudok hüvelygőzölési gyakorlatról. Az oka ennek valószínűleg az, hogy bábák voltak ennek a tudásnak a birtokában, és jelenleg már nem használunk bábákat. Arra még viszont emlékszem, hogy régebben krumplihéj felgőzölésével gyógyították a felfázást. Napjainkra szinte csak Szabó Gyuri bácsi tudása maradt ránk, aki Magyarország leghíresebb gyógynövény szakértője. Az ő ajánlása a legtöbb nőgyógyászati problémára a cickafark és a szúrokfű. A gyógynövényeket egyes különleges esetekben irrigálásként, ülőfürdőként vagy pakolásként használhatjuk. És hogy ez hogyan képes javítani a termékenységet? Garza elmeséli, hogy akinek barnás vérzése van, annak biztos, hogy a már említett pangás van a szervezetében. A friss vér nem képes utat törni, amikor tisztul a mély. Ilyen esetekben a lombik program teljesen felesleges, hiszen a mélyben lévő lerakódások miatt a pete nincs hova beágyazódjon. Az egyik módszer, amikor a WC-t használod ahhoz, hogy a gőzölést elvégezd. Ilyenkor a tálat belehelyezed a WC csészébe, nyilván ehhez megfelelő tál kell, ami pont belefér. Nekem üvegtál volt az egyetlen, ami ehhez jó volt, de lehet lábosba is belerakni, ha neked olyan van. A lényeg, hogy mindig győződ még róla, hogy forró-e. Ilyenkor semmi más dolgod nincs, csak fölülsz rá, nyilván megnézed, hogy mennyire forró, elhelyezkedsz kényelmesen, és körbebugyolálod magad valamivel. Sosem szabad, hogy égessen. Egy másik módszer, ez egy kicsit csináld magad. Ha van bármilyen széked otthon, most mondanám, hogy azt is lehetne használni, hogy ez lukas, de mondjuk, ha nem akarsz pőrével ráülni erre a székre, a megoldás, hogy oldalra fordítod, fogsz egy plédet, a plédet behelyezed így, hogy a gőz ne tudjon a lukakon kimenni, és ide fogod behelyezni a gőzölő tálat. Ha emelni kell a tálon, tehát túl messze van, úgy érzed, akkor betetsz könyveket, bármit, amivel ugye meg tudod emelni, majd erre ráülsz. Ez egy magadra fordított idő, amit hatékonyan is eltölthetsz, mint például könyvolvasással, egy nagyon kellemes meditációval. Nagyon izgatottan és sok szeretettel készültem erre a videóra, szerettem volna átadni nektek ezt a tudást, hogy
tudjátok magatokat segíteni. Lájkoddal, megosztásoddal segítesz eljutni olyanokhoz, akiknek fontos lehet ez az információ. Remélem tetszett a videó, kommentben írd meg, hogy hallottál-e már erről, próbáltad-e már valaha ezt a módszert. Itt hagytam neked ezt a zenét, hogy tudj egy kicsit relaxálni is. Ha úgy érzed, fordítsd ezt az időt szándékot kinyilvánítására, hogy mivel legyen hozzájárulás neked ez a gőzölés.